Sziasztok, itt vagyok, Ricsi. Na most egy bikeros játék. Most csak annyit csinálok, hogy bemutatom, hogy a másik videóban lássátok, hogy mit csinálok. Nagyon rossz mondat. Itt van start, van ilyen több menü, ebből csak 3-at csináltam még, negyedik olyan nagyon rossz. Itt az a 2-es live, 4 perces, nem! Az elején jó, könnyű minden, csak már a 4. szinten már nehéz. Nem akarok menni. Mi? 2003-as. Igen, most már bemegyünk a shopba, eredeti színen milyen volt. Ilyen, én csak zöldre váltottam, már jobb is. Van ilyen dragócás 5000-i. Nem tudom megvenni is. Hú, itt már jobb. 2-t is bírok. Na ennyi. English. Ilyen. Ma zenein csak léjjel veszem. Muzsikot léjjel vettem. Bágyának hangját olyan jó hallani. Exit. Információ. Hát ennyi lett volna ez az 1 percesbe berakom. Na,